A 18. század végén valami végérvényesen megváltozott. Az emberiség évezredeken át kézzel dolgozott, de most először a gépek is beléptek a termelésbe. Nem egyetlen pillanat műve volt. Az első ipari forradalom egy összetett, hosszú folyamat, amely teljesen átalakította az akkoriban ismert világot. Ebben a videóban megvizsgáljuk, hogy hogyan és miért jött létre az ipari forradalom, és milyen technikai újítások indították el a modern világ kialakulását. Tartsatok velem! Az ipari forradalom egy olyan összetett gazdasági és társadalmi átalakulás, amely Angliában kezdődött, de hamar átterjedt Nyugat-Európába. Magyarországon ez a folyamat jóval később. A második ipari forradalommal egyszerre játszódott le. Mivel nálunk ekkoriban még mindig feudális rendszer működött, így nem voltak adottak a körülmények. Mielőtt gépek jelentek volna meg, más tényezők készítették elő a terepet. Az első és talán legfontosabb a mezőgazdaság fejlődése volt. Az élelmiszertermelés hatékonysága nőtt, részben új módszerek, részben jobb eszközök révén. Ennek következménye az volt, hogy egy adott terület nagyobb népességet tudott eltartani. Mivel megnőttek a születési számok, ez később több munkaerőt jelentett a gyárakban, illetve több a fogyasztói piacon. Ez volt az a demográfiai alap, amelyen az ipari forradalom felépülhetett. Emellett fontos szerepet játszott az infrastruktúra fejlődése is. Az infrastruktúra a gazdaság fontos eleme, amely nem termel közvetlenül, de nélkülözhetetlen a termeléshez. John McAdam makadám útjai lehetővé tették, hogy időjárástól függetlenül bármikor használhatóak legyenek az utak. Emellett megindult a szakképzés is, amellyel egyre több ember tudta képezni az ipar számára. A valódi áttörést a gyáripar kialakulása hozta el. A gyárakat az különböztette meg a korábbi manufaktúráktól, hogy legalább egy munkafolyamatot már gép végzett bennük. Ez a gépesítés nem csak gyorsabbá, de olcsóbbá és kiszámíthatóbbá tette a termelést. A gépesítés elsőként a könnyűiparban, azon belül is a textiliparban jelent meg. Ennek több oka is volt. Viszonylag kevés tőkét igényelt, a termékekre állandó kereslet volt, és a befektetés gyorsan megtérült. Kulcsfontosságú találmányok közé tartozott John Kay repülővetélője, amely lehetővé tette, hogy a takács egyedül is működtesse a szövőszéket, ezzel megduplázta a szövés sebességét. James Hargreaves lányáról elnevezett fonódzsenniének köszönhetően egy fonó egyszerre több borsót tudott működtetni, ezzel sokszorosára nőtt a fonaltermelés. Edmund Cartwright mechanikus szövőszékével teljesen automatizálta a szövést. Egyetlen munkás tucatnyi gépet tudott felügyelni, ez volt az egyik legfontosabb lépés a teljes gyáripari rendszer megszületése felé. Könnyűiparban felhalmozott tőke a nehéziparba áramlott. Ez már jóval nagyobb beruházásokat igényelt, és a megtérülési idő is hosszabb volt, viszont a profit itt jelentősebb lehetett. A fejlődést itt is a találmányok alapozták meg. Henry Maudslay esztergagépet tette lehetővé a pontos, egyforma alkatrészek gyártását, ezzel megszületett a szabványosítás. A nehézipar főágazatai, a vaskohászat, a gépgyártás és a közlekedési eszközök gyártása lettek. James Watt gőzgépének köszönhetően megépülhetett Robert Fulton gőzhajója és George Stephenson gőzmozdonya is. Ezzel létrejöhetett egy gyorsabb szárazföldi és vízi közlekedés is. Az országok távolabbi régiói is bekapcsolódtak a gazdasági vérkeringésbe, új iparvidékek születtek, a piac pedig nemzeti méretűvé bővült. Emellett megjelent a telekommunikáció is, Samuel Morse találmánya, a távíró lehetővé tette az információ átadást nagy távolságokra. Az első ipari forradalom tehát nem csupán technikai újítások sorozata volt, egy mélyreható gazdasági és társadalmi átalakulás indult el, amely modern világunk alapjait vetette meg. A mezőgazdaság, az ipar, a közlekedés, a kommunikáció mind összekapcsolódó elemei voltak ennek a forradalmi folyamatnak. De vajon hogyan hatott mindez az emberek életére? Milyen társadalmi következményekkel járt ez a drasztikus változás? A következő videóban erről lesz szó.